Elsőt beíratom. Hová íratom? 4, 5, 6, 7. Megyek Szibériába. Meg vitorláztak, hogy szeretnél a barátaid. Ha bezárjuk az ajtót, ne csodálkozzunk azon, ha nem látunk rá a tájra. Könnyen úgy járhatunk, mint az evangéliumi példázatban az az ember, aki az ágy alá helyezte a mécsest, és bár azt hitte vagy hihette, hogy ezáltal megvilágítja környezetét, mégis félelme erősebb volt önmagánál, így valójában értelmetlenné tette a fényt. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nagy Gábor és Nádas Alexandra megjelölt helyek című kiállításán éppen a fenti feszültséget sem nélkülöző gondolatiságnak a vizuális megjelenítésével találkozhatunk. Olyan művekkel, melyben a művészek nem csak elültetik a lehetőségek, a múlt, jelen és érzelmek világát, hanem a festészet kifinomult módján, melyet a klasszikus festészetet alkalmazva mindkét alkotó következetesen képvisel, az értékek mentén kiálló filozófiát fogalmaznak meg. Történetek, tájak, korok, országok, találkozások, tiszai emlékek, közelmúltunk öröksége, Provence, természethez közeli élmények, mára eltűnő házak, megszűnő vagy átalakuló kapcsolatok. Talán így is jellemezhetnénk a megjelölt helyek című kiállítás alkotásait. Mert bár sok esetben megállapíthatnánk, hogy a hiányképei kerülnek ma elénk, mégis az alkotók úgymond túlmennek a pseudo érzésen, és annak helyébe
talán éppen a hiány vagy távolság által a földhöz, éghez, emberhez és természethez kötődő kapcsolatot helyezi. Mindegy téren, időn és helyen átívelő képi megfogalmazás, mely a valós történetre, a mögöttes érre, a lelkünkben lévő érzésekre támaszkodik, és nyitja meg azt, amit Pilinszky János lepezetlen valóságnak nevez. Mielőtt azonban részletesebben rátérnénk a kiállított alkotásokra, engedjék meg, hogy röviden bemutassam az alkotókat. Nádas Alexandra idén 16 éve, hogy végzett a Magyar Képzőművészeti Egyetem képgrafika tanszékén. 2011 óta a Wiesla Art nemzetközi művészteletnek nem csak tagja, hanem egyben szervezője is. Nádas Alexandra tanító, művészetformáló tevékenysége mellett több mint 400 csoportos kiállításon is részt vett, önálló kiállításai nem csak rangos hazai, hanem számos külföldi kiállítótérben is megtekinthetőek voltak. Munkásságát számos elismerés kíséri, így többek között díjat nyert a Vásárhelyi Őszi Tárlaton, és Mauer elismerésben is részesült. Nagy Gábor 1973-ban végzett a Magyar Képzőművészeti Főiskolán. Az életmű létrehozása mellett 1974-től 2011-ig tanított a Magyar Képzőművészeti Egyetemen, ahol 1986-tól önálló festőosztálya volt, 1986-ban egyetemi docensi kinevezést szerzett, 2000-ben doktori fokozatot, 2004-ben habilitált. Mindemellett 2005 és 2007 között a Szegedi Rajztanszék tudományos főmunkatársa. Nagy Gábor Munkácsi díjas festőművész, a több száz egyéni és csoportos kiállítás mellett részt vett a Velencei Biennálén, de kiállított az itthoni neves kiállítótermeken túl számos nemzetközileg is meghatározó galériákban is. A Vásárhelyi Őszi Tárlat tornyai plakettjével és a Magyar Köztársasági Arany Érdemkereszttel is kitüntetett Nagy Gábor számos művészeti szervezet tagja, mint például a MAUE-nek, a Magyar Képző- és Iparművészek Szövetségének, vagy a Mennyánszky Társaságnak. Nagy Gábor és Nádas Alexandra 2011-ben alapították meg a budapesti NANART rajztanoda és grafikai műhelyt, melynek egyben vezetői is. A két művész 2015-ben közösen megkapta a Komárom megyei Prima díjat is. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Márai Sándor azt írja, hogy a világ megismerése érdekes, hasznos, gyönyörködtető, félelmes vagy tanulságos. Önmagunk megismerése a legnagyobb utazás, a legfélelmesebb felfedezés, a legtanulságosabb találkozás. Ehhez hasonló Carl Gustav Jung megállapítása, miszerint önmagunk megismerése kaland, amely váratlan messzeségekbe és mélységekbe vezet. Meggyőződésem, hogy a ma itt látható alkotások hasonló mélységeket tárnak elénk. Egy sejtelmes utazásra hívnak, melyek bár elsőre úgy tűnik, hogy térben és időben történik, valójában azonban átlényegített, és az érzelmek terébe vezet be minket. Gondoljunk csak Nagy Gábor Tiszagáti Történetek című sorozatára. Láthatjuk, hogy a természet és ember miként tud egységet alkotni, egyé válni. Ugyanakkor kirajzolódik az is, hogy a gáton vagy máshol a révnél az emberek találkoznak, beszélgetnek, azaz nem csak egymás mellett, hanem egymással élnek. Nagy Gábor ezzel mint egy ellentétét képezi annak, amit a városi lét oly sokszor mutat, azaz a festő a valós közelségre ad példát. Míg Lev Tolsztoj úgy fogalmaz, hogy városban az ember akár 100 évet is elélhet úgy, hogy nem veszi észre, hogy már régen meghalt, addig Nagy Gábor alkotásai bemutatják, hogy volt és van tér és idő, ahol a természet és ember, valamint az ember és ember közötti kapcsolat élő és jelen való. Ugyanakkor a művész nem titkolja a természetközeli élet nehézségét, sokszor kilátástalanságát sem, így a képein többször is feltűnő biciklis embereket, mint egy a 20. század Sziszifuszának is tekinti. Vagy nézzük meg Nádas Alexandra legújabb sorozatát,
a hordozható azilumot, ami itt található. Az azilum szó jelentése menedék. A bibliai időkben a bűnelkövetők a szent helyeken menedéket nyertek. A szent alapjelentése ugyanakkor elkülönített, elkerített, olyan időzőjelben vett tér, ami nem mentes a bűntől, így elkülönül a profántól. Nádas Alexandra alkotásain keresztül ehhez az egyéni azilumkereséshez ad lehetőséget. Művein a gondos kimunkáltság szinte korokon és tereken keresztül vezet a mélybe, a lét kérdéseibe, oda, ahol megszűnik a külső, a mulandó, és csak önmagunk maradunk. A művész a reneszánsz megidézésén, vagy annak jelzésén keresztül utal a lélekre, s hagyja, hogy a néző dialógust kezdjen, és talán a megválaszolatlan a létkérdést keresse. Ugyanakkor a csónakok vagy házak, úgy mint sokaknál a nyakláncon hordozott kereszt, vagy másnál az amulet, kísérik az embert, mint egy szimbolizálva azt a belső tartalmat, mely védelmet, biztonságot ad. E két művész alkotásai az igazság, a valóság és a szépség kutatására indíthatnak el minket, valahogy úgy, mint ahogy a német filozófus Gadamer fogalmaz. Az igazság elérését nem tűzhetjük ki célul, de keresésénél kevesebbre sem vállalkozhatunk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ahogy Nádas Alexandra alkotásain a ház, a csónak vagy az oltalmazó kéz mindegy szimbóluma is lehet az otthon, a biztonság vagy a vágyott bizalom jelképének, ugyanúgy Nagy Gábor alkotásain egy képi elem, a bárány is hasonlót üzen. Erről a Munkácsi díjas alkotó így van. Az utóbbi évek vertikális képépítő motívumai között a létoszlop, a fűkatedrálisok, a tájmetszetek, megjelent egy tárgyias elem, a bárány, amely vágyaink szerint, de történetileg is a tisztaság, az őszinteség, a szeretet és az áldozatvállalás nemes tartalom hordozója. Dosztojevszkijt idézve, csodálatos, mit művelhet egyetlen napsugár az emberi lélekkel, vallhatjuk, hogy az alkotásokban elmélyedve nem csak önmagunk kérdésével találkozhatunk, hanem a fent idézett békére törekvés vizuális üzeneteivel is. A figuratív és absztrakt elemekből építkező alkotások segítségével eljuthatunk a genius loci, azaz a hely szelleméig. A hely szelleme, vagy helyi ihlet egy bizonyos helyen uralkodó, onnan kisugárzó benyomás, még eredetileg a régi rómaiaknál valamely ház, vidék vagy térség védőszelleme volt. Hamvas Béla 1959-ben az 5 géniusz című művében így fogalmaz. A tér és a hely között az a különbség, hogy a térnek száma, a helynek arca van. A tér, ha csak nem kivételes, minden esetben pontos vonalakkal határolható, területe négyzetmilliméterre kiszámítható, és alakja körzővel és vonalzóval megrajzolható. A tér mindig geometriai ábra, a hely mindig festmény és rajz, és nincs belőle több, mint ez az egy. Nagy Gábor és Nádas Alexandra éppen ezt az egyet, a változóban rejlő örökök üzenetet keresi. E kutatás eredménye pedig nem más, mint az adott helyek, emberek és tájak mögöttes érzelmének, lelkületének képi formában történő továbbadása. Köszönet az alkotóknak, hogy következetesen felépülő életművükkel és a kiállítás által is nemesítik az embert. Nádas Alexandra és Nagy Gábor megjelölt helyek című kiállítását Umberto Eco gondolatával nyitom meg. Nem biztos, hogy az a fejlődés, ha mindenáron előre törünk. Köszönöm szépen a figyelmet!